You Jól fontold meg a döntésedet, ifjú Harry Potter. Harry, ne legyél hülye! Jó lesz ez a lecsó, de kéne még bele egy kis kóbász. Hozz egyet, Harry, ott van hátul a kamrában. Hagrid, hol van a kolbász? Nem találom. Használd a pálcádat, Harry. Kamróra kolbászium. Kamra, hol van a kolbász? Nem mondom meg. Ez a szabadság. Tarts velem, Harry, most nagyot fogunk szakítani. Bankrablás, le a földre! Még egy mozdulat és gólyót repítek a fejedbe! Ide a szajréva! Basszus! Itt van Piton! Húzzunk innen a francba! Itt van Piton! Tuti, hogy csalt ez a rohadék! Mi ez már megint? Basszus, Harry, éjt-nappal tévedt takarítok, és te mindig szanaszét hagysz mindent! Na jó, most lett elegem! Herceg, hadd mutassam be önnek az ifjú Harry Pottert. Ő fog minket felszabadítani a sötét nagyúr uralma alól. Ez csinálja meg a mindenségét! Pillanatragasztó egy 100-as sér, eladó a kerámia késkészlet, ocsonadom, csokorvirág egy 100-as sér. Hű, én azt a késkészletet kérném, anyukám biztos örülne neki. Ron, ne, tuti át akar vágni. Te sosem tanulsz a hibáidból. Te a végén mindig megszívod. Jaj, Harry, ne játsz már állandóan, hogy te mindent olyan jobban tudsz, mert te vagy a kiválasztott. Jól mondom, Hermione? Úristen, már 2 perce nem tanultam. Na ide azzal a késkészlettel. Látod, Harry, nem történt semmi, nem kéne mindig úgy felhordanod a... Jól vagy, Ron? Jó vagyok. Szia, Ron, jobban vagy már? Ja, köszi, már sokkal jobban vagyok. Az orvos szerint holnap már mehetek is